A fiatalok megélhetési problémáira szeretne választ adni a Mi Hazánk Mozgalom ifjúsági szervezete abban a programfüzetben, amelyet a hétvégén Egerben is bemutattak. Dr. Pápai Ákos, az ellenzéki párt vármegyei elnöke szerint városunkban megoldást kell találni a fiatalok elvándorlására, illetve az iskolák bezárása okozta gondokra, emellett helytörténetet kellene tanítani. Cservenák Mihály György, a Mi Hazánk ifjúsági alelnöke szerint államilag kellene támogatni a fiatalok pályakezdését, jogosítvány szerzését, valamint fontos lenne olcsó lakhatást biztosítani számukra. A fiatalok számára kifejezetten, mint egy kollégium úgy üzemelne, csak saját lakásokkal, és jóval a piaci áron alul lennének az albérletárak ezekben az épületekben, hiszen állami fenntartású épületekről lenne szó, így nem kéne, hogy extra hozamot hozzon. Viszont a fiatalok számára ugye megoldaná azt a problémát, hogy nem lehet albérletet találni.